Sziasztok, kedves nézők! Én Ozi vagyok, és üdvözöllek titeket az Indie Figyelő első részében, amit végül is a csatornán tervezek egy ilyen sorozatot elindítani, aminek az lenne a lényeg, hogy egy kicsit ilyen kötetlenebb formában, csak így semmilyen vágás nélkül minden héten bemutatnék egy játékot, ami éppen akkor jött ki, ami szerintem izgalmas, és hát ez lenne az első ilyen próbálkozás ebből, és a Don't Sleep with the Fishes nevezetű játékot szeretném itt röviden bemutatni. Igazából meg fogjuk együtt nézni, hogy mi van ebben a játékban, esetleg, hogy kinek tudnám ajánlani, milyen izgalmas dolgok vannak benne, és így tovább ezt tervezem minden vasárnap kiadni egy ilyen videót, ahol így közösen el tudunk beszélgetni egy-egy adott játékról. Na de, akkor vágjunk is bele. Mi is ez a játék, ez a Don't Sleep with the Fishes. Esetleg akiknek megvan 2015-ben, ami elég régen volt, már 11 éve baszki, jelent meg egy játék, aminek 60 Seconds volt a neve, aminek végül is az volt a lényeg, hogy a szovjetek ledobtak egy atombombát, vagy egy ilyen nukleáris fegyvert egy településre, és nekünk egy család apaként volt 60 másodpercünk arra, hogy összeszedjünk mindent gyorsan a lakásban, és utána egy bunkerbe menekültünk le, ahol ugye minden egyes nap különböző nehézségekkel találkoztunk, és az volt tényleg, hogy valahogy túl kellett élni ezt a bombázás után ilyen nukleáris környezetet, ahol mindenféle veszély leselkedett ránk. Na most ez a Don't Sleep with the Fishes játék is ezt veszi alapul. Ahogy látni fogjátok, egy hajónak a kapitányát fogjuk alakítani. A hajó az egy sérülést szenved, és egy ilyen menekülő csónakba kell gyorsan bepakolnunk mindenféle cuccot, majd utána a nyílt vizen minél tovább kell majd, hogy túléljünk. De vágjunk is bele, nézzük meg, hogy miről van szó. Itt háromféle játékmód közül lehet választani, van ez az Adventure, ez az ilyen alap játékmód, van a Calm, az a könnyű fokozat, de hát itt kevesebb időben, tehát lassabban gyűlik például az éhségünk, meg az életerünk az regenerálódik, illetve van egy nehéz mód is, ahol pedig gyorsabban leszünk éhesek, és dupla damage-t szenvedünk el, amikor valami megsebez minket. Én most itt csak a sima Adventure módot szeretném elsősorban bemutatni, szóval vágjunk is bele a kalandba, és akkor mindjárt meglátjátok, hogy miről van szó. Ez itt a hajó, aminek mi vagyunk a kapitánya. Láthatjátok, hogy egyébként szerintem maga a grafika az tök király, tehát egy ilyen nagyon egyszerű, de nagyszerű vizuális stílussal van nekünk prezentálva ez a játék. És akkor itt van egy kis idő, hogy szétnézzünk a hajón, mielőtt elkezdünk mindenféle dolgot bepakolni ide ebbe a csónakba. Hoppá, igen, de hát most támadták meg a hajót. Érezzük, hogy valami baj lesz. És akkor itt próbálok szétnézni, látjátok, hogy vannak itt emberek, vannak itt különböző dolgok. Jó, menjünk is először is ezt a csávót, ezt mindenképpen berakjuk. Utána a map, a health kit, az mindenképpen hasznos dolog lesz nekünk. Itt ez a diver, ez majd kelleni fog onnan hátulról. Nem tudom, még itt jó, most itt tele vagyunk hirtelenjébe. Shit. Ez a búvár felszerelés, azt nagyon jónak találtam, és nagyon nem raktam még kaját, szóval kaja kell rohadtul. Mert hamar éhen lehet halni egyébként, kaját azt érdemes minél többet pakolni. Kaja, csali, ott van hátul a vödör is egy nagyon jó item. Csali. Azt a vödröt még mindenképpen elhoznám. És valószínűleg ez lesz utolsó kör. Csali. És benn vagyunk. Tehát ez, akik ismerik a 60 Seconds nevezetű játékot, amiről beszéltem, azoknak ez egy nagyon-nagyon ismerős szekvencia volt, hogy ugye csak így rohangálunk össze-vissza, és akkor egy bizonyos idő alatt próbálunk minél több cuccot összeszedni, amit el tudunk hozni magunkkal. Hát ez most jelenleg nekem így sikerült, tehát nézzünk is meg, van egy térképünk, van egy halászhálónk, van egy búvár felszerelésünk, van egy first aid kitünk, azaz egy ilyen medkitünk, van egy vödrünk, illetve elhoztam magammal Frederiket is a hajóról, hogy azért ne legyek túl magányos itt az út közben. Jó, akkor itt nézzük meg, illetve van nálunk még 5 adagnyi étel, illetve 9 darab csali,
amivel tudunk majd nem sokára horgászni. Akkor beszéljünk arról, hogy hogyan is működik ez a játék, de hát napokra van osztva. Ez az első nap, és ahogy látjátok, itt a bal felső sarokban van az életünk, most jelenleg teljesen egészséges vagyok, itt van az, hogy mennyire éhesek vagyunk, most ugye tele van a poci, szóval emiatt még nem kell izgulni, illetve látjátok, hogy ez a 3 darab villám jelzi azt, hogy mennyire vagyunk kipihenve, és itt látjátok is, hogy I'm well rested, tehát most jelenleg ki vagyunk pihenve, és ez a 3 darab villám az, amit amivel különböző akciókat tudunk végrehajtani ezen a hajón napközben. Itt még megmutatom ezt a naplót végül is, itt mindig, amikor történik valami, akkor van egy új ilyen naplóbejegyzés. Ez most itt az elején csak arról szól, hogy nem tudjuk, hogy mi történt, bla bla bla, de all we can do is survive, tehát hogy túl kell éljünk. Reméljük, hogy a segítség minél hamarabb megérkezik, és az is a cél igazándiból, hogy valahogy ezt az egész történetet nekünk túl kellene élni. Na most, tehát ezt a 3 darab energiát, ezt el kell használni, vagyis hát el tudjuk használni minden nap. Jelenleg tudjuk például arra használni, hogy tudunk beszélni Frederikkel. Azt látjátok, hogy jelenleg ő boldog, illetve nincsenek semmilyen gondjai, bajai. Hogyha éhes lesz, vagy bármi másra szüksége van, akkor azt itt fogjuk jelezni. De most még egyenlőre minden rendben van vele, így nem kell foglalkozni az ő dolgaival. Emellett ezt most nem tudjuk használni, mert látjátok, hogy a hajó most 100%-os, de hát semmi baja nincsen jelenleg itt az első napon, de ezzel tudjuk majd a későbbiekben, hogyha ez változik, esetlegesen megjavítani. Tudunk még horgászni, és azt látjátok, hogy itt van mellette az a villámjel. Ez azt jelenti, hogy ha mi elkezdünk horgászni, akkor az 1 darab ilyen villámba kerül. Tehát, hogyha ezt megpróbálnám, akkor lemenne 1-el, és csak 2 maradna. Ezt lehet egyébként egy nap többször is, de hát akár mind a 3-at használhatnám arra, hogy egyszer-egyszer horgásszuk 1-et. De én most ezt fogom megpróbálni, ugyanis ezzel a búvár felszereléssel lehet egy kicsit búvárkodni. Ezt látjátok, hogy mind a 3 energiánkat elhasználja. Viszont lehet, hogy fogunk valami jó cuccot kapni, szóval reménykedjünk benne. Alá is merülünk. És doppörgés. Na, 4 csalival jöttünk vissza. Az elég jó, mert hogyha jól emlékszek, akkor 1 csali, az de többet is ér, de vagy lehet, hogy itt most pont 4-et. Itt most pont 4-et kaptunk. 9 volt. Igen, de 13 csalink van összesen, és látjátok, hogy ezzel el is ment az összes energia, túl fáradtak vagyunk, így véget vetünk a mai napnak, és nyugovóra térünk. Most itt az első éjszaka, igen, itt was a peaceful night, tehát itt az első éjszaka nem történik semmi velünk, viszont majd a továbbiakban látni fogjátok, hogy nem minden éjszaka lesz ennyire nyugis, és akkor látjátok, hogy egy picit lejjebb ment az éhségünk, de hát egy kicsit elkezdtünk megéhezni, illetve látjátok, hogy Frederik is, Pekis, azaz ő is egy kicsit elkezdett éhezni, de még mi most így egyenlőre ezzel nem fogunk foglalkozni. Én amondó vagyok, hogy ma is próbáljunk meg egyet alámerülni, hát ha találunk valami izgi dolgot. Ez a merülés ez jó egyébként, mert nagyon sok jó dolgot lehet szerezni, illetve akár néha ez is tud történni, hogy nem találtunk semmit, és ráadásul a búvár felszerelésünk az megsebződött út közben. Így látjátok, hogy jelenleg nem használható, hanem meg kell, hogy javítsuk, ami 3 darab energiába kerül, de hát egy egész napot rá kell áldozni, hogy meg tudjuk javítani a búvár szerkót. Hát ezt most így jártunk. Nézzük akkor, hogy a következő nap egy kicsit szerencsésebbek leszünk. Hopp, és akkor látjátok, hogy itt van az első eventünk. Ez éjszakánként van, hogy történik valami. Ezek ilyen random eventek, ahol bizonyos felszereléseket, de hát látjátok itt most ilyen nekem a choose an item, ahol bizonyos felszereléseket tudunk felhasználni annak érdekében, hogy ezeket az eventeket túléljük. Most látjátok, hogy itt most ez nem egy olyan nagy dolog, csak egy kicsit csepereg az eső, és felajánlja, hogy vagy a térképet,
vagy a vödröt tudom használni. Látják, hogy egy picit így csillog mind a kettő, illetve hogyha rájuk viszem az egeret, akkor zöldel írja ki a nevüket, azt jelenti azt, hogy lehet most ennél az eventnél használni őket, hogy valamelyikkel tudunk védekezni ez ellen a környezeti behatás ellen. Próbáljuk meg a vödröt, amit természetesen, mint minden normális ember a fejére húz a főhősünk, és így védekezik az eső ellen. És ezzel elindul a harmadik nap. Ilyenkor látjátok, hogyha történik valami éjszaka, akkor mindig kapunk a naplónkba egy feljegyzést. Ez például az a shower night, egy kis esőzés volt, és akkor leírja, hogy covered my head with a bucket to get some unbothered sleep. Tehát így, hogyha nem lett volna semmi, vagy nem tettem volna semmit, akkor valószínűleg nem tudott volna annyit aludni a karakterünk, és nem lenne maximumon az energiám, de mivel ki tudtuk védekezni az esőzést, így most teljes energiával tudunk neki csapni ennek a napnak. Na, azt mondom, hogy javítsuk meg ezt, mert azért a búvár felszerelés ez egy jó cucc, szóval rááldozzuk az egész napunkat, hogy megjavítsuk, így készen is van, és akkor véget is vetünk újból ennek a napnak. Hoppá! I can't sleep well, de hát nem tudunk túl jól aludni. És hát valamit ez ellen is tenni kellene. Hát nyilván ezt látni fogjátok egyébként, hogy a vödör az egy elég jó item, ugyanis hogyha a fejére húzza a karakterünk, akkor valahogy igazándiból bármit képes túlélni, bármilyen szituációban képes elaludni, szóval a vödröt ezt tudom ajánlani, hogyha kipróbáljátok a játékot, hogy próbáljátok meg felszedni, mert tényleg elég király, és elég hasznos. Itt is elég comfy enough. Felvettük a fejünkre a vödröt, és akkor így kiblokkoltuk a hangokat, meg a holdfényt, és így egy fenomenálisat tudtunk aludni. Fantasztikus. Látjuk, hogy Fredrik közben elkezdett egy kicsit unatkozni, ugye nem nagyon beszéltünk még eddig vele, szóval ez teljesen érthető. És akkor én azt látjátok, itt már 88%-on van, ez egyébként mindig megy lefele, illetve vannak bizonyos eventek is, amik során, hát hogyha nem tudunk védekezni valami ellen, akkor az szét tudja barmolni elég rendesen a hajónkat, vagy talán látunk valami ilyesmit is, de én a mondó vagyok, hogy próbáljunk meg még egyet búvárkodni. Hát, hogyha tudunk valami jó cuccot összeszedni, vagy egy kis kaját, vagy valamit. Na tessék, például itt is van három adag kaját tudtunk szerezni, így jelenleg 8 darab van most nekünk a készleten. És akkor azt mondom, hogy menjünk tovább a következő napra. Ám bár éjszaka, ezt még sose tudtam megszerezni, mert nem tudom, hogy milyen... Ja, de várja, most lehet, hogy meg tudom. Igen, mert hogy van egy ilyen kis palack, amit eddig sose tudtam megszerezni, de most nálam van ez a horgászháló, amivel megpróbáljuk kiszedni a vízből. Hoppá! És ott is van. Aha. Ez valami... szív? Igen, mert ilyesmit én már láttam. Igen, ezt is meg tudom most nektek mutatni, hogy mindegyik ilyen utazónak, aki velünk tud lenni, azok felajánlanak néha ilyen support, vagy az ilyen segítségeket. Például ő tud egy olyat csinálni, hogy a csalik, azok garantálják, hogy halat fogunk kifogni a mai nap folyamán. Tehát, hogyha ezt benyomom, akkor utána ugye ez egy energiába kerül, utána még 2-szer tudok horgászni, és akkor, amikor csalit használunk fel, akkor nem 100%, hogy sikerülni fog az, hogy halat fogunk ki, hanem lehet szemetet is, vagy bármi egyéb más itemeket szerezni. Viszont, hogyha ezt benyomjuk, akkor utána a következő 2-nél tutira, hogy halat fogunk kifogni, ami hogyha nincsen nagyon kajánk, akkor az egész hasznos is tud lenni. Valamint, nézzük csak meg, hogy mi történt ennél, ezt még én sem láttam. The currents guided the battle to the boat last evening. I wondered who sent it into the ocean, or when it was sent, or why. Having the paper completely blank on the other side gives me the chance to send a message back into the waters. Aha, tehát ugye valami ide sodorta ezt az üzenetet,
és mi pedig a másik oldalára, akár felvarhatjuk a sajátunkat is. Hát mindjárt megpróbálok, ilyenkor egyébként az egérrel mi magunk íratunk fel egy üzenetet. Hát én most csak valami könnyen értetőt próbálok meg ide firkantani. Csak egy segítség feliratot. Hát, ha valaki megtalálja és segít nekünk. Jó, közben egyébként kezdünk éhesek is lenni, szóval érdemes hamar kajálni, hogyha nagyon lemegy az éhség, akkor nem kapjuk meg mind a 3 energiát másnap, hanem csak 2. Szóval legalább egyet így benyomok, és akkor 2 energia maradt még a mai napra, abból pedig akkor én megpróbálok horgászni, amit látjátok, hogy az így működik, hogy bedobjuk, várni kell egy kicsit, meg még egy kicsit, megjelenik ez a jel, és akkor lehet kihúzni. Most sajnos semmi izgit nem sikerült kihúzni, de azért, hogy ilyenkor nem is használódik el a csali, hogyha nem halat fogunk ki. Hoppá, na az például egy jó kis item, mert ezzel az energy barral, hogyha ezt megesszük, akkor ez 3 energiát visszatölt nekünk, amit képesek leszünk újra felhasználni, ami azért sokszor, főleg, hogyha bajban vagyunk, az elég jól tud jönni. De ki is fáradtunk a mai napra, térjünk nyugovóra, és hát nézzük, hogy az éjszaka az mit hoz számunkra. Hoppá! I need to turn. És akkor itt választhatunk, hogy balra vagy jobbra indulunk el. De most elindulok jobbra, ide ez egy kicsit nehezebbnek tűnik ez az út, de nem baj, ugyanis arról nem beszéltem még, hogy a játéknak egyébként van egy sztoria is, amit ilyen nagyon kis apró dolgokban tudunk észrevenni, vagy nagyon ilyen kis apró dolgokban mutatkozik ki nekünk. Például bizonyos esetekben van olyan, hogy nem halat, meg nem ilyen random itemeket húzunk fel a horgászás során, hanem olyan dolgokat, amik valahogy a sztorihoz kötetőek hozzá, majd esetleg hogyha végeztünk, vagy majd a vége fele esetleg mutathatok, hogy például én eddig miket találtam, vagy az is lehet, hogy ezeket csak megtartom, hogy ne előjem le nektek teljesen a poént. Nézzük is, mit lenne jó csinálni. Kezd egy kicsit magányos lenni a Frederick, szóval egy kicsit beszélgessünk vele. Hoping I made a good impression on my crew. What you think? They're probably laughing at us this moment, watching from the skies. Hát igen, a csapatunk másik tagjai, ők nem valószínű, hogy jelenleg életben vannak. De jó, tudunk még így 2-szer horgászni, és mindenképpen meg fogunk próbálni. Hát, ha tudunk valami jót szedni, egy szardin, abból egy kis kaja lesz. És akkor nézzük a másikat. Abból is jó. Az egy-egy kaja, az ugye mindig jó, hogyha kifogyunk a kajából, és akkor ugye meg tudunk halni éhségbe. Szóval fontos arra odafigyelni, hogy mindig legyen elég kaja a fedélzeten, nehogy ilyesmi baj érjen minket. De mivel már nem tudok semmit csinálni, ezért térjünk nyugovóra, és nézzük, hogy mit hoz az éjszaka. A Peaceful Night az igazából mindig ajándék, hogyha nem kell valamivel foglalkozni éjszaka. Nyilván még olyan nagyon durva dolgokat nem láttatok, de vannak olyan eventek éjszakánként, amik azért elég brutálisak tudnak lenni, illetve azért időközönként előfordul néhány olyan is, ami segít minket. Most Frederick kezd éhes lenni, ilyenkor egyébként még nem muszáj neki egyből kaját adni, hanem még egy kicsit lehet így hagyni, hogy éhes legyen, aztán majd előbb-utóbb adunk neki. Jó, nézzük meg, hogy mi a helyzet. Oda lent a víz alatt. Nem szereztünk semmit, és tönkrement a búvár felszerelésünk, ami hát nem ideális.
de igen, ez sajnos benne van a pakliban. Na mindegy, hát akkor nézzük, hogy ez esetben mit fog hozni az éjszaka. Aha. Tehát egy kicsit hullámzik a tenger, és ott látjátok, hogy néha van egy ilyen, hogy you are unprepared, ez azt jelenti, hogy nincsen nálunk egy olyan tárgy sem, amit fel tudnánk használni annak érdekében, hogy valamit tegyünk ez ellen. Szóval ilyenkor sajnos csak annyit lehet csinálni, hogy megpróbálunk aludni, ezt én így is fogom tenni, és hát ennek általában valami negatív dolog a következménye, sőt szinte mindig, de hát itt is van you lost an item to the sea, tehát hogy egy adag kaját elveszítettünk az éjszaka folyamán, illetve 22% sebzést szenvedett a hajócskánk, ami hát nyilván nem előnyös, de lehetne azért ennél sokkal rosszabb is. Most 55%-on van, azt én már lehet, hogy meg fogom javítani, sőt biztos. A javítás egyébként egy ilyen tök jó kis minigémmel működik, hogy rá kell kattintani ezekre a szögekre, és akkor így tudjuk megjavítani a hajónkat. Azt mondja, hogy a maradék egyel, hát pedig megpróbálunk egyet horgászni. Úgyhogy ha elveszítettük már azt az egy élelmet az éjszaka folyamán, akkor hát ha vissza tudjuk szerezni, és ott is van. Szuper. Jó, igazándiból ennyi volt már az energia. Térjünk nyugovóra. Jó, amit még nem mondtam egyébként, nézzük csak meg, hogy itt mi a helyzet. Ó, igen, nice például egy olyan event, ami abszolút tök jó a számunkra. Ugyanis egy láda sodródott ide a mi kis csónakunkhoz, amit tehát nyilván megpróbálunk begyűjteni. És ott is van. Ez például egy jó dolog, ugyanis a ládát, ha kinyitjuk, akkor abban lehetnek jó cuccok. Itt a 9. napot azt valószínűleg azzal is fogjuk eltölteni. Aha, ugye ez is látjátok, itt van a láda, és akkor ezt is 3-ért tudom kinyitni, és ez általában, sőt szerintem mi szinte mindig egy ilyen itemet tartogat a számunkra. Most például egy iránytűvel bővültünk. Ami jó, ugye már, ahogy látjátok ezeket az ilyen itemeket, de hát például a vödröt, az iránytűt, a térképet, vagy a halászhálót, azokat mindig ilyen éjszakai eventeknél tudjuk használni. De hát fontos, hogy ezekből minél több legyen nálunk, mert annál több mindent fogunk tudni csinálni. Hoppá, ezt még nem láttam. Mi történik itt? Azok ott mozognak. Mit tudunk itt csinálni? Kifogni őket? Hát inkább a halászháló, nem? De hát igen, ilyenkor kell ugye döntéseket meghoznunk, ezt még nem láttam soha, de ezek ilyen vízi rózsák, vagy nem is tudom, hogy hívják ezeket. Hát én megpróbálom a halászhálót, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Hopp. Egyet kifogtam. Ha. Érdekes. Hopp, ott is van a fedélzeten. Battles. This morning I found a small lily pad on my boat. I have no recollection of bringing it with me, and I can hardly believe one could just drift out here in the middle of nowhere. Ha. Érdekes. Igen, az egyébként, amit nem mondtam még, az az, hogy ez a játék egyébként egy horror játék is. Magában, de hát egy ilyen survivor horrorként írja le magát. Ez egyébként vannak olyan bizonyos éjszakai eventek, ahol ez elég nyilvánvalóvá tud válni, hogy azért itt történnek ijesztő dolgok. Nyilván most én itt nem akarok mindent lelőni, ugyanis ugyanis nincsen olyan rengeteg content jelenleg a játékban, de hát én azért úgy egy ilyen nagyjából 3,5 óra játék alatt, amit eddig beletettem, addig, hoppá, ezt akartam, az alatt azért úgy az eventek nagy részét azt láttam,
De viszont azt nem mondtam még, hogy ez a játék ez kevesebb, mint 2 euróért szerezhető be jelenleg Steamen, de én 1 euró 80 centért vettem, ami körülbelül ilyen 600-700 forint nagyjából. Szóval egy tipikus olyan játék, amit meg lehet venni, és egy estére, 2 estére ad egy kis szórakozást egy pár órára, addig lehet itt gondolkodni, lehet itt agyalni, meg lehet nézni a különböző eventeket, és ja, de egyébként én nagyon-nagyon jól szórakoztam vele. Mondom, igazából olyan rengeteg minden nem történik, de hát egy ilyen 4 próbálkozást játszottam eddig, ez az 5. De mondom azért, hogy a dolgok nagy részét szerintem már láttam. Igen, tehát 2 kaját szereztem az előbb ott a folyóba, de viszont a halom az gatya. Azt lehet, hogy érdemes lenne megjavítani. Ja, de hát egy abszolút kis kellemes játék. Több endingje is van, de hát én igazából még olyan nagyon sokat azok közül nem fedeztem fel. Közben egy kicsit kezd magányos lenni a Frederikünk, majd lehet, hogy le kéne ülni egy picit beszélgetni vele. De hogy pont annyi változatosság van egyébként a próbálkozások között, hogy szórakoztató marad a játék, vagy közben egy hatalmas vihar, és hát mit tanultunk meg? A fejedre veszel egy vödröt, és nem érhet baj. Ugyebár, kivéve, hogyha belé csap egy villám, de reméljük, hogy nem. Királyság. Ja, de többféle ending is van, nyilván ezekhez gondolom különböző dolgokat kell csinálni, meg ahogy mondtam, van egy ilyen sztori is, ami végig, egy kicsit a hajunkat sebződött itt ebbe a viharba. De hát van egy sztori is, ami ilyen különböző ilyen kis jelenetekbe, meg kis dolgokba kezd el kibontakozni. Azt mondja, hogy it was a rough last night for sure, that I wasn't seasick, but that was something else, yeah. Hát igen, a tegnap este abban a viharban az kemény volt. Ezt mondja éppen a társunk is, akivel itt utazunk. De hát, hogy az is egy érdekes dolog, hogy megpróbálni összerakni ennek a sztorinak, ami itt a háttérben történik, a különböző darabjait, hogy mi hogy történik. Ezt nagyon érdekesen prezentálja a játék, viszont ez így elég lassan halad, de hát csak tényleg ilyen kis morzsákba szórja el. Egyszerre akár lehet, hogy egy próbálkozáson belül csak mondjuk egy dolgot találunk, ami így egy kicsit így hozzátesz valamit a sztorihoz, szóval így nekem azért kezdve úgy valami kép összeállni a fejemben, de semmi konkrét igazándiból, szóval ez is egy tök izgi dolog, hogyha valakit ez érdekel, vagy megfogja ez a típusú storytelling, akkor az is tök jó lehet. Te rohadék. Nézd meg. Elviszi a kajámat. Tudok kellene valamit csinálni? Fishnet? Nem fogom elkapni úgyse. Tudtam. Ja. Hát igen. Ilyen is előfordul. Szóval, meg amit én érdekesnek találok még a játékban, az az, hogy ezt az ilyen 60 seconds féle játékmenetet, ezt azért nem sok játék alkalmazza, szóval tök jó ezt így újra látni, mert tényleg én ezt a játékot teljesen el is felejtettem, ugye 2015-ben jött ki, az azért nem most volt. Itt úgy néz ki, hogy van egy hordónk, amit én is meg tudok szerezni, de a Frederik is, szóval én inkább a Frederikre bíznám ezt a nemes feladatot, hogy ezt a hordót szerezze meg nekünk. És volt benne, egy kis kaja, meg egy kis duct tape. Ez egy nagyon hasznos item, amivel különböző, de hát ilyen elromlott dolgokat lehet megjavítani, hogyha esetleg mi úgy érezzük, hogy szükség van rá. Jó, azt mondom, hogy menjen a horgászás. Igazándiból ez az egyik legjobb dolog, amit lehet csinálni, mert ugye így, hogy van 3 csalink, így az 3 fix kaját jelent, és hát ugye, mint ahogy mondtam, a kaja az mindig nagyon hasznos tud lenni. Ugye, hogy ne halljunk éjjel semmi se az a valaki, aki velünk van, bár akár
nem muszáj egyébként felhozni a hajóra magunkkal senkit, hanem akár szólóba is nekivághatunk itt a különböző nehézségeknek. Igen, és ahogy mondtam, egy horror játékról van szó, szóval nem kell megijedni, hogy néha történnek ijesztőbb dolgok is. Például itt most egyébként nem vagyok benne biztos, hogy mi fog történni, de úgy látom, hogy tudjuk használni az iránytünket. This might help me navigate, lehet, hogy ez segíteni fog a navigációban. Hát reméljük. Itt most valami ködszerűség vesz körül minket, ahogy látom. Hopp. Aha. Hát ez most nem tudom, hogy pontosan mi volt. De reméljük. The man in the fog. I think I saw a person without a head. Na, én azt most pont nem láttam. Aha. De ilyen ebben a sűrű ködben megtörtént dolog. Tehát igen, egy horror játék, de hát így van egy ilyen, nem mondanám kifejezetten ijesztőnek, legalábbis az esetek nagy többségében nem feltétlenül ijesztő, viszont azért vannak olyan éjszakai eventek, ahol előfordul egy-két jumpscare, amit hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy nem szartam be tőlük egyszer-kétszer. Szóval ezt csak az olyanoknak tudom ajánlani, akik az ilyeneket csipázzák. És nem ijednek meg attól, hogyha van egy-két jumpscare a játékban, de ezen kívül tényleg egy tök jó kis könnyed ilyen árkád-szerű játék, ahol az ember így belemegy először, nyilván hibákat vétel, nem tudja, hogy még az eventek mit csinálnak, mi ott csinál, bele lehet sétálni egy-két elég csúnya dologba itt az éjszakák folyamán, amik elég gyorsan véget tudnak vetni egy-egy próbálkozásnak. Hoppá. Hoppá, na ott van valami sellő. Ajaj, aki elkezd énekelni nekünk. És hát akkor mit tudunk itt csinálni? Hát igazándiból szerintem vegyük fel a fejünkre a vödröt, abból még soha semmi baj nem volt. És akkor megpróbáljuk egy kicsit kiblokkolni itt a hangokat. Oh. Lenevedd. Oh. Pedig valami ott kopogtatott a fejünkön szerintem. Hát nem aludtunk túl jól, úgy néz ki a szituáció, hogy nem aludtunk jelenleg a legjobban. Eerie Melody. Saw someone stranded on a rock. Aha. Jó. Duct tape-pel egyébként meg tudjuk javítani. Azt valószínűleg fel fogom használni, mert azért jó, ha nincs szétbarmolva a vödör, mert látjátok, hogy rengeteg szituációban tud hasznos lenni, szóval egy meglepően hasznos item. Hogyha bármikor egy ilyen szituációba kerülök, akkor mindenképpen egy vödröt megpróbálok magammal vinni, hogy meg tudjam védeni magamat a különböző nehézségek ellen, mint ahogy itt a játékban a főhősünk is teszi. Na igen, ez például egy olyan event lesz, ahol úgy egy kicsit úgy megmutatkozik majd a játéknak ez a sötétebb oldala is. Ja. Ne kérdezzétek, hogy ez mi a tököm, mert fogalmam nincsen. Hát igazán én a legtöbbször kaját adtam neki eddig, de hogyha megpróbálom elkapni. Ezt nem ajánlom senkinek, hogy kipróbálja, de Aha. Ja, hát valóban ez így nem volt a legjobb ötlet. Szóval igen, ez még egyébként annyira nem is volt egy hű, de nagyon vészes jumpscare, ennél vannak sokkal rosszabbak is. Na jóra javítsuk meg a hajónkat gyorsan. Szóval igen, nagyjából így kell elképzelni
ezt a játékot. Én igazándiból ennél olyan nagyon sokkal többet nem is szeretnék mutatni belőle, ugyanis ez alapján igazándiból el tudod dönteni, hogy ez egy olyan játék, ami érdekel téged, vagy inkább valami olyasmi, amit skippelni szeretnél. Szóval én azt mondom, hogy nézzünk meg még egy ilyen éjszakai eventet, és akkor utána mindjárt megmutatom nektek még esetleg azt, hogy milyen, itt egy békés éjszakán vagyunk túl. Az ilyen, az mindig kellemes tud lenni. Jó, azt mondja, hogy egy kicsit magányos a Frederick, beszélgessünk vele egy kicsit. You think this is why they told us the job had to stay between us and the company? Now I feel stupid for not telling a single soul. My mama would already be out here swimming for us. Ja, azt sem mondtam még egyébként, hogy ennek a játéknak is egy kicsit ilyen misztikus maga a története, mert azon a hajón, amit vittünk, azon elvileg valamilyen titkos szállítmányt vittünk valakinek, vagy valami hasonló történt. De hát ugye a karaktereink se tudnak egyébként sok mindent, elvileg a mi karakterünk az lehet, hogy egy kicsivel többet tud. Ezt is csak így ilyen hintek alapján, mert ahogy beszélgetünk a karaktereinkkel, ugye ők is mondanak nekünk dolgokat. Hát most itt nem tudom, hogy a fishnettel, a map az szerintem, nem tudom, hogy ez mit fog csinálni, de figyelj, megpróbáljuk. Bebiztosítjuk a cuccainkat. 200 IQ play. Tehát igen, hogy a sztoriba vagy úgy megyünk előrébb, hogy vagy a vízben találunk különböző dolgokat, amik érdekesek, vagy a fedélzeten lévő kollégáinkkal, haverjainkkal beszélgetünk, úgy is tanulhatunk meg kisebb dolgokat a történetből. Na, de most én így ezzel úgy gondolom, hogy eleget láttunk, így, hogy nagyjából így mit tud ez a játék, meg hogyan kell elképzelni a játékmenetet. Nyilván vannak különböző itemek, különböző dolgok, amiket lehet csinálni, meg még egy csomóféle event, amit itt most én nem akarom lelőni róluk a point, mert mivel ez egy viszonylag kicsi játék, tehát, hogy mondtam, hogy egy ilyen 1,2 euróért lehet beszerezni egy 700 forint, manapság mit vesz már az ember 700 forintból, de hát, hogy nem kell egy ilyen rengeteg contentet elképzelni, viszont vannak olyan dolgok, amik miatt érdemes újra próbálkozni, és tényleg egyébként egy pár órát el lehet vele szórakozni, úgyhogy az ember mindig más és más eventeket vagy újakat lát. Látjátok, például ebbe is volt olyan event, amit én még ezelőtt nem láttam. Még ezt akarom megmutatni, ugyanis itt vannak ezek a különböző endingek, szerintem, vagy valami hasonlóak, ilyen achievementek végül is, amikkel lehet szórakozni. Tehát ez például a halálért jár, ez pedig azért, hogyha megmenekülünk, ugyanis egy hajó engem az egyik próbálkozásom során kimentett, szóval ezeket már megszereztem, de látjátok, itt van Be a Bad Fisherman, Have Bad Time Management, Get Kidnapped, tehát akár el is tudnak minket rabolni, Make Too Many Friends, hát hogy össze lehet haverkodni még más dolgokkal is, Make Yourself Visible, ezt nem tudom mit jelenthet, Bring Exploration Tools, és akkor van egy ilyen is, hogy Pay Back Your Debts, az pedig a játéknak a true, az ilyen igazi endingje. De látjátok is, hogyha elkezdtek vele játszani, és elkezditek összerakni a sztorinak a különböző darabjait, úgy igen, tehát van valami, egy olyan ending, amivel így valószínűleg több minden kiderül arról, hogy miről is van itt szó. Ezt én megmutatom nektek, hogy itt vannak a különböző ilyen lore dolgok, amiket fel lehet szedni. Csak megmutatom, hogy eddig én miket találtam, tehát van például ez a kazetta, ami egy ilyen furcsa hanganyagot játszik le nekünk. Találtam egy ilyen papírt, amire azon írja, hogy if I'm not the same after my contract, sink me. Tehát hogyha valaki azt írja, ugye, hogy ha nem ugyanolyan a szerződése után, akkor dobják a vízbe. Itt egy valami kép, amin hát nem túl sok minden látszik, viszont van itt egy dátum, ez a 1999. 10. hó 18-a, december 18-a, meg itt valami van írva, valami contract day, azt hiszem, igen, contract day, tehát hogy itt ez a contract, itt van ez a contract day, találunk egy ilyet is, hogy ez az HD
vagy a HSD nevezetű céget, az filed for bankruptcy, azaz becsődölt ez a cég, illetve találtunk hát mi ez, egy bankkártya, talán egy ilyen személyigazolvány, nem is tudom, ami nagyjából látszódik valaki, és látjátok, ez az a HSD, amit ezen is rajta van, és akkor Captain of Ship, talán az van ideírva, egy ilyet, hogy lejárati dátuma az pedig 99. hó 19-e, ami ugye majdnem itt ez a contract day, tehát hogy valamit kezd így azért összeállni, hogy valami szerződés, valaminek vége van, valami lejár, ez a cég ez egy kicsit gyanús, így nem nagyon tudjuk, hogy pontosan, hogy mi történt, de így van egy ilyen kis misztériuma a játékban, ami így szerintem nagyon jól áll neki, és ezt így jól prezentálja, hogy csak szépen lassan lehet ilyen különböző dolgokból összerakni. Szóval, hogyha szereted az ilyen jellegű misztikákat, akkor ez igazándiból még egy ok arra, hogy adj egy esélyt ennek a játéknak. Na de ez volt a Don't Sleep with the Fishes, ez lett volna ez a kis indie játék, amit szerettem volna ezen a héten bemutatni. Jövő hét vasárnap visszatérek valami teljesen mással, amiről szintén ugyanígy körülbelül egy ilyen fél óra, 40 perc, az ilyen 45 percet próbálom majd így belőni ezeknek a videóknak. Szóval jövő héten találkozunk, valami másról fogunk beszélni. Ha tetszik ez a játék, akkor a linkek között vagy a leírásban megtalálod a linkjét, hogyha le szeretnéd tölteni, illetve egyéb linkeket is, ahol tudjátok az én munkásságomat követni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én Ozi voltam. Szia!